Köszöntöm Önöket, ez a Mesterkezek, az érdekes szakmák és különleges találmányok magazinja. A mai adásban jellemzően egészségügyi témákkal foglalkozunk. Utána járunk, mit csinál egy szemtornász. Jöjjenek velünk! Hát látásvizsgálatra én eleve akkor így érkezem. Ugye szokás, hogy az egyik szemet letakarni. Nem tudom, Péter, nálad is így kezdődik el, hogy először kiolvassuk a távoli betűket, vagy valami más módszered van arra? Tehát nem kell, de milyen szigorúan először rád néznék. Leveszem. Megnézem, és egy kérdést fel kell tennem, van-e valamilyen probléma a látásoddal a szemedben? Talán nagyobb nincsen, szerintem a napszemüveg miatt egy kicsit, mint hogyha gyengébb lenne ez a bal szemem, mert érzékenyebb a napra, talán ennyi. Igen. Látszik-e ez? Ha ránézek a szemedre, elnézést, hogy tegezlek, akkor lehet látni, hogy a két szemed között különbség van. Vén Péter szemtornász szerint modern társadalmunk szokásai igen káros hatással vannak szemünk világára. A folyamatos monitor és tévébámulás, avagy épp a napszemüveg indokolatlan viselése miatt előbb-utóbb mindenkinek leromlik a látása, pedig ha megfelelően használnánk és ismernénk szemünket, a bajok megelőzhetőek lennének. Hivatalosan a te szemednek semmi baja nincs, ránézésre van, nem igazítasz rá a szemeddel az arcomra, ezért ezt az orvoslás nem veszi egy tragikus valaminek. Én azonban egyértelműen látom, az agyunk lát, a szemorvosok a szemmel foglalkoznak, mi látástrénerek, szemtrénerek pedig a látással. Te nem oda nézel, ahova látsz, ez pedig problémát, blokkot okoz az agyban, ezt kell oldani. Az elején mutattál nekem egy trükköt, azt meg tudjuk nézni. Meg lehet nézni természetesen, és itt be fogom neked bizonyítani, hogy a jelfúziód nem tökéletes. Ebben nagyon egyszerűen meg lehet nézni a jelfúziót. Ez csúcstechnika. Csúcstechnika, igen, beszerzési kiírás van rá. Tehát itt a zsinór. Az még és megvan. Itt van egy gomb, ami csúszkál rajta. Tessék szíves lenni, két szemmel ránézni erre a gombra, és akkor neked két kötélnek kell kijönni a szemedből, és ha a gombot nézed, a gombban kell találkoznia, és egy X betűt kell leírnia. Így van ez. Hát nem, talán előtte van kicsivel. Előtte van, és ha messzebb visszük, akkor sem lehet a gombban. Nem. Talán ott is egy picivel előtte, hogyha... Picivel előtte. Igen. Ez jelzi azt, hogy a jelfúziód nem tökéletes. Látás tréninget kell csinálni. Mik azok az egészséges nézési szokások? Például a pislogás. A rossz szem, a jó is néha nem tud már pislogni. Másodpercenként 2-4 kellene pislogni, ezt a bámulástól, az örökös ugye monitorfigyeléstől, a kameraláztól nem csináljuk természetesen. Aztán mi az, amit még nagyon egyszerű megcsinálni? Pihentetni kell a szemet. A mentális stressz lazítása véget, lehunjuk a szemet. Péter szerint tehát fontos, hogy napi néhány percet áldozzunk szemünkre, a hangsúly a látáson, nem pedig a szemen van. A szemüvegről úgy tartja, a látást nem javítja, viselésével szemünk ellustul, pedig a megfelelő gyakorlatokkal megszabadulhatunk akár az okulárétól is. Bármilyen szemüvegről van szó, tehát kicsinyítősről, nagyítósról, tehát olvasó szemüvegről, rövidlátás, távollátás, kancsarság, színtévesztés, öregkori problémák, hályogók, mind-mind azért keletkeznek, mert mentális stresszük nem lesz oldva egy szemüveggel. Tehát miután ezt egy szemorvos találta ki, és ő igazolta, én őt idézem, minden esetben oldható ez a mentális blokk, ha le tudja venni a szemüveget, és ez a legnagyobb baj, és félre tudja tenni. És ezeket a jó nézési szokásokat visszatanítja, és ebben meg tudja fiatalítani a szemét, és akár jól is fog látni. A pihentetés tehát mindig jó, a sok pislogás is nagyon fontos, de Péter szerint az ingázást is érdemes beiktatni napi teendőink közé. Nem kell nézni semmit, mert a nem nézési gyakorlat ez, hanem stresszoldó. A mentális stressz nagyon jól oldja, ha a siklást figyeljük. Tehát figyeljük azt, hogy mozog a világ. Talán látod, hogy akkor szabályos a dolog, hogyha az ingázással ellentétesen mozdul el a világ. Ezzel csupán meg lehet teremteni azt, hogy teljesen rendbe jöjjön a szem. Tehát letakarjuk, pihentetjük, ingáztatunk, ugye? Ingáztatunk, pislogunk,
és ugye az elképzeléssel is játszhatunk. És természetesen vissza kéne szokni az egészséges spektrumú fényre. Na, itt a napszemüvegem. Hát én hordom elég sokat, meg hát majdnem mindenki hordja nyáron. Igen. A napszemüveget. A napszemüveg a látástréning módszere szerint, dr. Vécz szerint, aki egyébként szemorvos volt, kimondottan kártékony, ártalmas. Egy kicsit túl lovagoljuk, túl lihegjük a napszemüveg fontosságát. A szem eleve be van rendezkedve az UV hatás ellen, akkor, hogyha időben korán kimegyünk a napra, és fokozatosan kitesszük magunkat a fénynek, akkor ilyen probléma nem keletkezik. Természetesen az orvosok ugye pont az ellenkező véleményen vannak. Akkor árt a nap, ha hirtelen és nagy mennyiségbe tesszük ki magunkat a napnak. Ezért a napfürdővel és a fényfürdővel vissza lehet szokni az egészséges fényre, természetesen becsukott szemmel napoztassuk a szemet, azonnal a fényérzékenység megszűnik kutyarapás szőrével, és nagyon-nagyon jól erősíti a szemet.